Szeretettel köszöntök mindenkit. A Magyar Népmese Napja alkalmából itt a Keceli Városi Könyvtár és Művelődési Házba. 2005 óta ünnepeljük Benedek Elek születésnapján, szeptember 30-án a Magyar Népmese Napját. Ebből az alkalomból tekintsétek meg az óvónők Hétszínvirág báb csoportjának előadásában a Kolontos Palkot című népmesét. Nagyon jó szórakozást kívánok! Azt a szedte-vette teremtette Gézen Gúzkölyke! Mit csináltál már megint? Palkó, édes fiam, gyere csak ide! Beszédem van veled! Mit hallok én már megint rólad? Édesanyám lelkem, hát mondja, mi a gondja? Mi az ördög bújt már megint beléd? Már teljesen megőszültem miattad. Újra a bolondját járattad a szomszéddal. Most meg a kecskéjét vitted fel a padlásra. Nem volt elég, hogy a múltkor a kocsi kereket meg a háztetőre, a kutyáját meg nyávogni tanítottad meg. Ugyan már, édesanyám, hát nem bújt belém az ördög, csak kedvem szottyant egy kis tréfára. Én igazán jót kacagtam rajta, csak úgy hullott a könnyem a sok nevetéstől. No, ide figyelj, Palkó fiam! Benőhetne már a fejed lágya. Kiürült a kamránk. Nincs mit ennünk. Csak ez az egy szamarunk van, ami kisegíthetne minket a szegénységből. Az igaz, hogy apától örökölted a bolondságoddal együtt. De most vidd el a vásárba, és jó pénzért add el. Egy darabig talán elildegélünk az árából, amíg nem keresel magadnak munkát. Jól van, édesanyám, ha csak ez a kívánsága, elviszem és eladom. Bár nehéz szívvel válok meg tőle, mert ő a leghűségesebb barátom. Elhiszem, fiam, elhiszem, mert éppen olyan csökönyös, mint te vagy. No, aztán lódulj, jó vásárt csinálj nekem, különben haza se gyere. Isten megáldjon, fiam. Isten vele, édesanyám. Gyere, Bercikém, gyere, mi meg induljunk a vásárra. Gyere, átmegyünk ezen a nagy erdőn, jó? Ez a csacsi, ez a csacsi, ez ám a szamár. Jó barátom, jó pajtásom, mindig velem jár. Együtt jártunk tréfálkozni, másokból bolondot űzni, áldottak is minket érte kerek falunát. Kicsi csacsi, szürke csacsi, drága jó barát, aki látott, annak szája nevetésre állt. Egyik embert bosszantottuk, másikat szórakoztattuk, de most vége, el kell válnunk, ballagjunk tovább. Nézd csak, Berci, ott egy öreg asszony, rőzsét szedeget. Tudod mit? Vicceljük meg. Jaj, jaj, figyel a kánya, húzatot kapott a derekam a boszorkány seprő, pedig igen kevés az a rőzse még, mert csak akkor lesz hatásos a varázsital főzet, ha 77 szál rőzse lángján főzöm meg. Mit is ír a varázs főzet receptje? 77 szál rőzse, bagoly lába körme, kunkori egér farka, denevér vére, béka lencse, kutya benge vakarék, macska gyökér, mindegyikből 10 marék. Kakasszónál gyűjtött 77 hajnali harmadcsak, és az esti harangszóig rézüstben megfőzve. Hű, de sok munka vár még rám, mire mindezeket összeszedem. Mindjárt kész is vagyok. Mennyinél is tartottam? 75, 76, 77. Pont elég. Igazán jöhetne már erre valaki.
aki segíthetne nekem. Adjon Isten jó napot, öreganyám! Szerencsét, hogy öreganyádnak szólítottál, mert különben kiszedtem volna mind a 32 fogadat! Te, Berci! Ez egy boszorkány. Öreganyám, ugyan mutassa már meg, hogy már ebből az erdőből merre tudunk kimenni. Útba igazítalak én, ha ezt a csomó gallyat felkötöd a hátamra. Én jó szívvel, hogy ne kötném, csak álljon ide a fa mellé. Na de öreganyám, azt nem tudja, hogy a király megtiltotta a rőzseszedését. Hát ezzel a hatalmas lábaival mind leptapossa a védett növényeket. Mit nekem a király parancsa? Ide állok én, te fiú, csak segíts rajtam. Megkötözöm én, úgy, ahogy kell, ahogy az édesapámtól tanultam. Jó, erősen. Hely, ördögadta Ebuka legénye, hát te nem ide kötöztél a fához. No, ezért én megátkozlak téged, hogy a szamarad mindig azt mondja, amit te. Miau! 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 No, ez ugyan nem nagy átok, hiszen hát hadd mondja a szamaram, amit én mondok. Ugyan mi károm lehet abban? Gyí, csacsi, induljunk! Gyí, csacsi, induljunk! Hallod-e? Hát nem én vagyok a csacsi, hanem te! Hallod-e? Nem én vagyok a csacsi, hanem te! Te szamár! Ne feleselj velem, mert úgy a füled közé vágok, hogy a más világon is megemlegeted. Te szamár! Ne feleselj velem, mert úgy a füled közé vágok, hogy a más világon is megemlegeted. Elég legyen már ebből, te beste állat! Elég legyen már ebből, te beste állat! Segítség! Segítség! Csattognak a fejszék, dír-dúr, dír-dúr, dőlnek már a fák. Rip, rop, recsegnek az ágak. Csit-csat, csit-csat, gyűlik a rakás. Csit-csat, csit-csat, csattognak a fejszék. Dír-dúr, dír-dúr, dőlnek már a fák. Rip, rop, recsegnek az ágak. Csit-csat, csit-csat, csak gyűlik a rakás. Segítség! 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 Hallod-e, cimbora? Arról kiáltást hallottam. Valaki kiáltál, segítségért kiabált. Én is hallottam, cimbora. Menjünk, nézzük meg, ki van bajban. Gyere, fogd meg a baltámat. Köszönöm szépen, hogy megmentettétek az életemet. Hát az a másik ember meg hol van? Miféle másik ember? Hát csak én vagyok itt. De hát másik is kiabált. Hol van? Azzal ugyan ne törődjetek, az csak a szamaram volt. Az áll, dóját neki. Te csúfolkodsz velünk, te fiú. Még hogy egy szamár beszél. Ez Isten káromlás. Te cimbora, hallottál már ilyet, hogy a szamarak beszélnek? No, én ugyanaztán sose. Na, gyere, vigyük el a király elé, ítélkezzen ő felette.
Aj, kik vagytok? És hogy merészelitek zavarni felséges király urunk nyugalmát? Egy gazember találtunk az erdőben, hoztuk a király elé, hogy tegyen igazságot, mert a bolondját járatta velünk. Engedjenek el! Engedjenek el! Mi ez a nagy ribillió itt a palotámban? Kik vagytok és mi áradban? Felséges királyom, életem, halálom kezedbe ajánlom. Egy gazember találtunk az erdőben. Mit követett el ez a tejfölös képű? Hiszen még gyerek. Hogy lehet ez gazember? Felséges királyom, ez a suhant azt állítja, hogy a szamara tud beszélni. Micsoda? Egy beszélő szamár? Nem hiszem el. Ez a fiú a bolondját járatja velünk. Kenyerem javát megettem már. De beszélő szamárról még nem hallottam. Lehetetlen, hogy egy szamár beszéljen, hiszen ez Isten káromlás. Ez bizony súlyos vétség. Ezért halálra ítéllek téged, te legény. De lásd a jó szívemet, lehet egy utolsó kívánságot. No, mi légyen az? Nincs nekem egyéb kívánságom, felséges királyom, csak hogy vezessék ide a szamarabat. Hadd búcsúzzak el tőle! Ezt teljesíthetem. Favágok, vezessétek ide azt a szamarat! Gyere már! Te csökönyös! Gyere! Kegyelem árva fejemnek, felséges királyom! Mert én igazán ártatlan vagyok. Kegyelem állva fejemnek, felséges királyom, mert én igazán ártatlan vagyok. De még ilyet? Sok csuda állatot láttam már jártamban, keltemben. Szamarakat is, különnél különbeket, s nagyobbnál nagyobbakat. De még ilyet, aki az ember beszédét utána mondja. Persze, hogy megkegyelmezek neked. Köszönöm, felséges királyom! Köszönöm, felséges királyom! Te legény, itt maradsz a palotámban, fő-fő udvari bolondomnak. Boldogan, felséges királyom! Boldogan, felséges királyom! És te, csacsi, itt maradsz a palotámban udvari szamárnak. Boldog a felséges királyom. I-a, i-a, i-a. Palkó meg a szamara, most már vígan élnek, napkeltétől napestig dalolnak, zenélnek. Palkó anyja kukta lett, keveri a kását, elfelejti a mérgét, süti a fogácsát. Kótágasztál a szamár, Palkó meg utána, bukfencetes kerekez, király vigalmára. Elélnek és jól élnek, király udvarában, jó kedvükben kacagnak, s nagyokat hiáznak. Elélnek és jól élnek, király udvarába, jó kedvükben kacagnak, s nagyokat hiáznak. E-á, e-á. Nagyon szépen köszönjük az óvónéniknek ezt a csodálatos mesét. Egy nagy tapssal ugye ti is megköszönitek neki. Köszönjük szépen, és nektek is köszönjük szépen, hogy eljöttetek, és egy
aprócska meglepetéssel készültünk nektek. Képzeljétek el, hogy Meseországból hoztunk nektek hamuba sült pogácsát, amit majd, hogyha itt szépen sorba, hogy a tanárénik mondják, felsorakoztok, egymás után jöttök ki az ajtón, mindenki vehet belőle, és majd még egy másik kis apró meglepetést is kaptok. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok.